Jó estét kívánok, aktuális című műsorunkat látják. Kevés a bölcsődei férőhely országos szinten, az ágazati szakszervezet szerint több dolgozóra is szükség lenne. A témában Bogár Évával beszélgettünk a Békés Csabai bölcsödék helyzetéről. Üdvözlöm! Üdvözlöm én is! Ugye a bevezetőben elhangzott, hogy országos szinten kevés a bölcsöde. Arra lennék kíváncsi, hogy Békés Csabán mi a helyzet, pontosan hány bölcsödénk is van? Békés Csabán 4 bölcsöde működik, 3 bölcsöde önkormányzati fenntartású az intézményünk keretében, egy pedig magánvállalkozásban működik. A 4 bölcsödében összesen 260 férőhely működik, plusz a vállalkozói a 42 férőhely, tehát 302 az intenzíven működő férőhely szám. Mekkora egyébként ezeknek a bölcsödéknek a kihasználtsága? Maximálisra van járatva, mindegyik intézményünk fel van töltve, a jelentkezők úgymond folyamatosan jelentkeznek, és regisztráljuk őket, a jelentkezésüket, és próbáljuk besorolni az üresedő férőhelyekre a gyermekeket. Akkor, ha jól értem, nagy az igény a bölcsödékre? Igen, igen, meglehetősen sokan keresnek meg bennünket a fiatal kisgyermekes szülők között. Kik és mi alapján jogosultak a bölcsődei ellátásra egyébként? A bölcsődei ellátásra jogosultság elég széles körű. Fontos, hogy munkahelye legyen a szülőnek, és ez alapján igényelje a bölcsödét. De az sem ritka, hogy esetleg szociális helyzete alapján kerül javaslattételre bölcsödei felvétel, vagy esetleg tartós beteg a szülő, és nem képes ellátni a gyermekét, vagy gyermekvédelmi okokból kifolyólag is sor kerülhet rá, ha védelembe van véve a kisgyermek, akkor kötelezik a bölcsöde igénylésére. Hogyan és miként tudják igényelni egyáltalán a szülők a bölcsödei elhelyezést? Mi ennek a menete? A kiszemelt bölcsödét kell megkeresni, és ott a bölcsöde vezető közös segítségével kitöltenek egy jelentkezési lapot, ami regisztrálják a személyadatokat. Az önkormányzat hagyja jóvá tulajdonképpen a felvételt, ő fog eljárni hatósági szerepköréből adódóan, és gyakorlatilag amikor létrejön ez a döntés, megszületik a felvételről a határozat, akkor tudjuk egyeztetni a beszoktatás megkezdését az intézményben. Ugye ön is említette, hogy azért elég nagy az igény a bölcsödékre. Igen. Mi a teendő akkor, ha esetleg ugye többen szeretnék a gyermekeiket a bölcsödében elhelyezni, de nincs annyi férőhely a városban? Próbálunk egyeztetni, folyamatos egyeztetés van, létezik várólista, ez tagadhatatlan. Az megnövekedett igényeket próbálja az önkormányzat lekövetni, ezért tett erőfeszítéseket folyamatosan, de gyakorlatilag az igény az valóban megnőtt. A várólistát próbáljuk mindig úgy aktualizálni, hogy igyekszünk előrébb hozni, ahogy üresednek a férőhelyek a várólistán lévőket, és még egy kicsit ilyen segítség talán, hogy az intézményünkben a belvárosi bölcsödében működik egy játszóház is, ami fizetős ugyan, de egy nagyon alacsony önköltséges áron működik, tehát az is besegít egy kicsit az ellátásba. Ugye ön is mondta, hogy az önkormányzat azért próbál ezen a helyzeten segíteni. Miként és hogyan tud egyáltalán segíteni? Igyekszünk a fejlesztési lehetőségekkel élni. Ez uniós direktíva is, hogy a napközbeni gyermekellátás százalékos arányát javítania kell Magyarországnak a barcelonai egyezmény alapján. A város szerencsére nagyon sikeresen indult korábbi pályázatokon, EFOPOS, TOPOS pályázatokon. Most is egy TOPOS pályázatunk van megvalósítás alatt a városban. 2013-ban 40 férőhelyet nyitottunk. 2014-ben saját erőből 16 férőhelyet fejlesztett a város, és most 3 csoportot, összesen 36 férőhelyet szeretnénk ebben az évben kiviteleztetni. Akkor ugye elindult ez a fejlődési folyamat, és folyamatosan évről évre próbálják bővíteni ezeket a férőhelyeket. Igen. Ugye idén a kormány 10 milliárd forintot szán ezekre a bölcsödei fejlesztésekre, és akkor ugye ön is mondta, hogy várható a városban is, hogy lesz erre. Pontosan hol és milyen fejlesztésekről van Igen. szó? A belvárosi bölcsödében ez a 3-as számú bölcsöde néven ismert intézményünk, ott 2 csoportot fogunk indítani, és 24 férőhely, egészen pontosan 24 férőhely a 2 csoport, és a Jaminai bölcsödében, a Miva bölcsödében lesz 1 csoport nyitása 12 férőhellyel. Egyébként jellemzően miért viszik bölcsödébe a szülők a gyerekeket? Ugye ön is mondta, hogy nagyon jó arányba vissza tudnak menni az anyukák a munkába. Valóban a munka az elsődleges ok, amiért a szülők a gyerekeket a bölcsödébe teszik?
Igen. Ez meghatározó, azt gondolom. Ha százalékos arányban néznénk, szerintem 95% amellett dönt, vagy amiatt dönt bölcsöde mellett, mert hogy munkába állás lehetősége adódott számára. A gyedextra bevezetése, ez nagyon motiváló szerintem a szülők körében, hogy a fizetését, illetve a gyedösszegét is megkapja a 2 éven aluli kisgyermek esetében. 2 éves kortól pedig látszik már a gyereken is a közösség iránti érdeklődés, igény. Egyre többen döntenek akkor már a közösség élménye miatt a bölcsöde mellett, illetve hát ott is van egy párhuzam, hogy a gyed összegét felváltó gyes, és a munkából származó jövedelem is együttesen megilleti a szülőt. Ön mit tapasztal, a szülők szívesen hagyják a bölcsödébe, a gyerekek megbíznak ott az ottani dolgozókba, szívesen hagyják ott a nap hátra levő részébe a kicsiket? Beszoktatás ideje alatt nem könnyű helyzetben a szülő, és mi is, sokszor a kollégáim is kihívások előtt állnak, de azt gondolom, hogy egy jól ütemezett beszoktatás átsegíti a családot a kezdeti nehézségeken. Szoktuk bátorítani a szülőt, és próbáljuk vigasztalni a gyermeket, és a kezdeti nehézségek után remélhetőleg úgy gondolom, hogy mindenki pozitív élménnyel kezdi majd az óvodás éveket. Munkaerő tekintetében mi a helyzet? Ugye ide beszéltünk a fejlesztésekről is, hogy ugye egyre több férőhely lesz, amire ugye igény is van, és kell is a gyerekeknek. Munkaerő tekintetében ki tudják szolgálni az igényeket? Igen. Képzésekben jól állunk. 2007 óta van diplomás képzésünk a pályán. Szeretnénk a diplomások arányát növelni. Jelenleg is 4 kollégám jár munkavégzés mellett főiskolára. Pedagógus életpályába kapcsolódtak be a kollégák 2016. január 1-től a bölcsödékben is. És a szakképzésekben is meglehetősen jó az aránya. A Szent Györgyi Albert szakközépiskola és gimnázium folyamatosan indít osztályokat, és van szerencsére jó erről származó utánpótlás. Vannak esetleg kezdeményezések arra, hogy még inkább felhívják ugye a fiatalok figyelmét ugye a bölcsödei szakirányokra? Vannak, illetve gyakorlatosokat is rendszeresen fogadunk, jelenleg is 20-22 fő végez nálunk éves évközi gyakorlatot, illetve vizsgaterepintézmény is vagyunk, tehát vizsgáztatóhelyként is működünk. Ugye beszéltünk arról, hogy a szülők hogyan viszonyulnak a bölcsödéhez, most arra lennék kíváncsi, hogy a kicsik mennyire hosszú ez a beszokatási folyamat, mennyire könnyen tudnak átállni ehhez. Ugye ön is mondta, hogy egy bizonyos idő után már ők is igénylik azt, Igen. hogy közösségbe legyenek. Mit tudnak ilyenkor csinálni a kicsikkel? Az első napokban nagyon-nagyon fontos az, hogy testközelséget nyújtsunk, biztonságot nyújtsunk, vigasztalást. Még akkor nagyon jól hat a figyelemelterelés, hogy kizökkentsük esetleg az anya hiányos állapotából. És aztán, ha beszoktatás jól sikerül, és ez általában így szokott lenni, utána bátran játszanak, felszabadultan jól érzik magukat, tevékenyen töltik bent a napjaikat az intézményben. Sokszor hallunk olyan visszajelzést, hogy akár szombaton, vasárnap is húzzák a kis cipőjüket, viszik a kis kabátjukat, mert hogy nem tud különbséget tenni a hétköznap és a hétvége között a kisgyerek, és hogy indulna a bölcsibe. Ez mindig a jó hallani, mert akkor visszaigazolódik, hogy jó helyen van, jól érzi magát nálunk. Visszatérve kicsit a fejlesztésekre, ugye ön is mondta, hogy 2018-ban is várható fejlesztés. Arra lennék kíváncsi, hogy hogyan halad ez, mikorra várható, hogy befejeződik ez a periódus? Én úgy gondolom, pontos egyeztetések folyamatban vannak, hogy várhatóan tavasz környékén kezdenek a kivitelezéssel, és gondolom évvége felére ezek így lecsengenek. Remélhetőleg 2019. januártól az a legkésőbbi határidő, amit én gondolok erről, hogy remélhetőleg addigra működési engedélyt is be tudjuk szerezni, mert hogy nyilván csak azzal tudjuk az intézményt megnyitni, illetve az intézménynek az új egységeit beléptetni a működésbe. Ilyenkor hogy tudják megoldani a gyerekek elhelyezését? Esetleg várható-e változás, hogy ugye dolgoznak az épületen és a munkálatok során, ugye ilyenkor mi a teendő? Van erre már valami ötlet?
ötletünk van, és remélhetőleg ebben nagy segítségünkre lesz majd a leendő kivitelező. Folyamatosan egyeztetünk, legalábbis én nekem ez a tervem, majd ő vele, és a bezárás időszakot úgy határoztuk meg, hogy a jellemzően szokásos 2 hétre fog az intézményünk bezárni, úgyhogy csereintézmény lesz a városban, hogyha esetleg valaki nagyon meg van szorulva a 2 hét ideje alatt is a gyermek elhelyezés terén. És hát ugye munka mellett próbáljuk a feladatainkat ellátni, mármint a kivitelező munkavégzése alatt, és hát én úgy gondolom, hogy átéltünk már ilyen felújítást, biztos vagyok benne, hogy most is meg tudjuk majd az egyeztetéssel oldani a problémás helyzeteinket. Végezetül pedig arra lennék kíváncsi, hogy mennyire voltak időszerűek ezek a fejlesztések és bővítések itt a városban? Hát az igények miatt azt gondolom, hogy nagyon-nagyon jó kor jött, és ha nem, tehát az utolsó pillanatban talán, mert hogy valóban az igények azt mutatják, hogy kell ez a működő férőhely létszám. Köszönöm szépen, hogy elfogadta meghívásunkat, és remélhetőleg köszönöm akkor a lehetőséget. Ezúttal is majd bővül a lehetőségek terháza a bölcsödékben is. Köszönöm én is. Ez volt az Aktuális, holnap ugyanebben az időpontban jelentkezünk magazinunkkal. Köszönöm figyelmüket, viszontlátásra!